Eldugott hegyi farmok között jártunk Panamában, ott, ahol a világ egyik legjobb és legdrágább kávéja megterem. Olyan ritka, hogy egyes tételek aukción $10,000 fölött kelnek el kilónként. Ez az a hely, ahova nem vezetnek turistautak. És ahogy majd látni fogjátok, kalandból ma sem lesz hiány. Jöttjön valami távol? Nem. Jó, hát akkor menjünk föl. Amúgy közben szétesik az autó. A kis panapai kiruccanás megúszod ilyen utak nélkül. Jawohl! Ebben a Dávid városában a főtéren kívül nem igazán van olyan extra nagy látnivaló, viszont annál inkább elég sok minden felfedezni való van itt a környéken. Ilyen például Panama legmagasabb pontja, a vulkán, és ilyenek a környező települések is, tele kávéültetvényekkel. És ez itt pedig a főtér, ide is értünk, egy ilyen kis hangulatos esernyőkkel van kirakva, középen szép zöld felület, fa, és közben itt szóltak, hogy itt nem lehet megállni, ahol megálltunk, de nem probléma. Az a lényeg, hogy itt elücsörögnek az emberek, vannak kis árusok itt a szélén is, pezseg az élet itt a belvárosban, de mint mondtuk, igazából itt olyan nagyon extra látnivaló nincsen, itt inkább ezen a részen, ebben a régióban inkább a természet az, ami gyönyörű, és ezt is fogjuk ma megnézni. Tankolunk, itt is olyan szisztéma működik, mint Ázsiában. Jössz, megmondod, hogy te mit akarsz tankolni, szépen jönnek, megtankolják. Itt ülsz az autóba, ugyanúgy kifizetett kártyával vagy KP-vel az üzemanyagot. Itt most, amit tankolunk, az 85 centbe kerül. Igazából attól függően, hogy hol tankolsz, vagy melyik benzinkútnál, ilyen 83 és 85 cent körül kerül 1 liter 91-es, a 95-ös pedig az általában ilyen 3-4 centtel drágább. A dízel az olyan 80 cent körül van. Na, most tankoltunk 30 litert, 30 és fél litert, $26. Hát nem tök jó. Megjöttünk az Esmeraldához. Erről mindig az a dél-amerikai sorozat jut eszembe, erről az Esmeraldáról. Akkor óvodás voltam, akkor még ment a tévébe. Az a lényeg, hogy azért jöttünk el ide az Esmeraldához, mert itt kezdték el termeszteni a világ egyik legdrágább kávéját, ezt a hésa fajtát. Etiópiából hozták eredetileg, és mivel itt teljesen más a klíma, ugye vulkáni talaj van, körülbelül olyan 1600-1800 méteren vagyunk, és ez a talaj nagyon kedvez ennek a kávéfajtának, és olyan finom, virágos ízeket lehet ebben érezni, emiatt a talaj miatt, hogy nagyon-nagyon drágán tudják árulni, különlegességnek számít, Panamának a legjobb kávéja egyébként, és nagyobb városokban, mint például Tokió vagy New York, egy darab csésze kávéért 50 és 100 dollár között kell fizetned, attól függ, hogy hol veszed. Itt meg ugye megkóstoltuk mi 10 dollárért, és majd itt is meg fogjuk természetesen kóstolni, hogyha valahol van. Ezt a régiót amúgy Panama tüdejének is szokták nevezni, nem véletlenül, mert az ország legzöldebb, legtermékenyebb és legoxigéndúsabb területe, és a helyiek nagyon büszkék is erre. És fordításban úgy szokták mondani a panamaiak, hogy Panama éltető szívverése. Az ország zöldségeinek és gyümölcseinek több mint 80%-át itt termesztik. És itt van Panamának a két legfontosabb természetvédelmi területe is. Például a La Amistad Nemzeti Park, a világörökség része, és átnyúlik Costa Ricába, hova legközelebb menni fogunk,
azt is meg tudjuk majd nektek mutatni, hiszen nagyon-nagyon közel vagyunk már a határhoz. De átmenni nem lehet sajnos a bérautóval, így át fogunk majd repülni. Amit még tudni kell és tudni érdemes, hogy egész évben a hőmérséklet 15 és 25 Celsius fok között mozog, és ez egyedülálló a trópusokon. Tehát tényleg nincs még egy olyan hely itt Panamában, ahol ennyire termékeny lenne a talaj, mint itt. Oda néz, narancs. Nem pukkadt? Nem. Narancs. Itt a... Vagy ilyen, ez a lánycitrom narancs. Picanto Offroad 4x4. Azt hitted majd, hogy majd ezt a kis panapai kiruccanást megúszod ilyen útok nélkül? Azt hitted? Nem hittem semmit. Mi mindig megtaláljuk az ilyen szarutakat, az ilyen kis nyomi kis autókkal. Most már csak percek kérdése, meg egy kerékcsere, és megérkezünk. Ne ijeszges! Itt vannak a kávék. Ez mind kávéba cserje, ott van rajta. Tényleg, megmutatom nektek. Kiszállok. Itt a finom kávé, ide 1164 méteren vagyunk. Így néz ki. Itt kell bemenni? Mi ez? Ha így megkóstolom. Open Days. Csöngessek be? De furcsa íze van. Nem tudom, csönges. Mi veszteni valóm lehet, maximum nem nyitják ki. Ja, nincsenek itt. De fura íze van. Nyílik a kapu. Nyitva nem van? tudom, pedig a Google azt írta, hogy zárva van. Hát, bemegyünk, mibe? Ott integet már. Oké. Na, hát nincs ezzel baj, megnézzük. Buenos dias, hi, how are you? Hát sajnos azt mondta, hogy ma nem dolgozik senki, aki meg tudná mutatni a dolgokat, úgyhogy most megfordulunk, de nagyon kedves volt. Én szerintem amúgy ő amerikai. Megzavarjuk a néma kacsánkat egy picit. Itt vannak bent. Elmentek előlem? Nem tudom. Szóval az a lényeg, hogy nem dolgozik senki se, úgyhogy nem tudják nekünk megmutatni, de már nekünk azért megérte ide feljönni, mert nézzétek csak, lehet látni itt már a kávéültetvényeket, ilyeneket mi még nem is láttunk. Itt érik a finom kávé, kint 22 fok van, és gyönyörű. De megyünk tovább, és akkor megpróbálunk megnézni egy másik ilyen kávéültetvényt, és hát ha szerencsénk lesz, és fogjuk látni, hogy dolgoznak fel itt kávét, illetve hogy az lenne a legjobb, ha még meg is tudnánk kóstolni. Közben itt fejtegetem ezt a kávé cseresznyét, ezt úgy hívják, hogy kávé cseresznye, aminek a héjának olyan íze volt, mint a licsinek. És nézd meg, milyen érdekes. Aha. És itt ez a magja? Nézd, ez a kávébab, ez nem mag. És nézzétek meg, hogy milyen érdekes. Ugye leszettem róla azt a burkot. Azt is, hát valaki meg szokta enni. Ilyen finom, ilyen mézes, licsis íze volt. És ahogy leszettem róla ezt a burkot, ez itt a nyers kávébab. És ezt szokták ugye szárítani a napon, de majd végig fogunk menni a folyamaton, csak én, mint laikus, most így nézem, így csodálkozok rajta, mert még soha nem láttam így kávét, meg kávébabot a természetben. Ilyen nagyon, nagyon finom, gyümölcsös illata van amúgy, közben szétesik az autó. Hogy néznek, hogy ide
nyomorult kis autóval, ezzel a szerencsétlennel itt így ide följövünk. Köszi, José Armando. Szóval, ja, hát nem ilyen utakra találták ki ezt a kis autót, viszont parkolni a városba meg olyan kis nyúlfarknyi helyekre is be tudunk vele, hogy az valami fantasztikus. Én elégedett vagyok ezzel a kis autóval. Kis autó, pif-puf-paf, minden zugba belefér. Vagy hogy van? Hogy van az? Nem tudom. Ja, kisegér, minden lukba belefér. Hallod? Hogy fogunk itt visszajönni? Nem tudom. Nem megyünk gyalog? Gyalog, és hova tegyem az autót? Ja, ez még 1 kilométer. De ez official? Kávéfarm? Officiál akarom mondani. Café Farm, azt írja. Officiál? Officinál. Hallod, én nekem majd fölfele úgy érzem, hogy középről ki kell szednem a köveket. Kiszálljak, kiszedjem? Hacienda. Nem, csak most, hogyha már ide lejövünk, akkor most már legyen nyitva. Úgy néz ki, hogy ez a kávéfarm látogatás meghiúsult. Nem tudunk itt leparkolni, innen még 1,5 kilométerre van, és ilyen az út. Itt inkább most nem megyünk le. Az előző is durva volt, de még ez. Menjél nyugodtan, menjél, én majd itt nézem, jó? Menjél. Én sétálok. Én haladnék felfele, kicsi. Szerintem úgysem megyünk őrült tempóba. Itt foglak hagyni. Jó. Amíg engem látsz ezzel a kis autóval, addig nincs izgulásnak helye. Inkább nézd meg, hogy jön-e föntről valaki, mert tudod, hogyha én egyszer lendületbe jövök, akkor nem bírok megállni. Ez nagyon haladó, ez terepjáróval is haladó amúgy. Megvan még az alja szerinted az autónak? Nem történt semmi amúgy. Ennél kisebb autó jött még utána mögöttünk. Nincs semmi, kicsit köves az alja, és akkor most mi van? Csak ő félreállt. Más is odaérinthette, nem csak te. Ennyi, semmi gond Kipufogó, nincsen. hátul még Kipufogó nem megvan néztük. még. Akkor sokkal sportosabb lenne a hangja, hogyha nem lenne. Ez nagyon jó kis autó. Strapabíró. Na, megérkeztünk ide a Dom Pepébe. Elegünk lett a kihívásokból, mert direkt ilyen rejtetteket kerestünk. Amúgy. És ki van írva, hogy 1898-ban alapították meg ezt. A Dom Pepe egy több mint 120 éves családi birtok. 1898 óta itt termeszték a kávét a vulkanikus hegyoldalakon, ma már olyan fajtákkal, mint a Katuro, Tipika, Jáva és a világhírű gésa. A gésa egy etióp eredetű, nagyon kényes, magashegyi arabika fajta, kevés termést ad, viszont brutálisan illatos. Jázminos gyümölcsös ízvilág, ezért a világ krémje vadászik rá. A legjobb panamai gésák aukción simán mennek $1000 fölé kilónként, sőt bizonyos tételek $10,000 kilóárakat is elérnek. Egy csésze pedig akár közel $1000 is kerülhet Dubajban vagy Ázsia egyes részein. Sokan ma már ezt a vonalat tartják igazi luxus kávénak, nem a cibet macska, ürülékes Kopi Luwakot. Az utóbbinál rengeteg a gond. A civeteket sok helyen ketrecben tartják, erőszakkal tömik őket kávécseresznyével, komoly állatjóléti problémákkal, kamuhamisított termékekkel, ezért egyre több kávés és állatvédő egyszerűen nem is tekinti vállalható opciónak. Szóval most itt a Dom Pepében nem macskaalomból kanalazzuk ki a különlegességeket, hanem megnézzük, hogyan születik meg egy tiszta, etikus kávé. Most pedig meg fogjuk kóstolni. Sajnos víz hiányában nem tudnak minket rendes főzött kávéval kínálni, viszont most meg fognak minket kínálni az előbb leírt és bemutatott hideg sajtolási technikával, és most azt fogja nekünk megmutatni, hogy annak milyen az íze, amikor az itt megtermett kávébabot tulajdonképpen 24 óra lefolyása alatt, ugye a jég, ahogy szétolvad
a hideg cseppek így keresztül mennek a kávén, és most az abból kinyert nedűt fogjuk megkóstolni. Cold brew, I don't remember, made it with java, I think. Hú, smell like it's a really sweet. Yeah. In that part, cherries, molasses, and winey notes. A kávé nem csak egy ital, ez türelem, idő és rengeteg munka. Miután a friss kávécseresznyét lehámozzák, a mag úgy néz ki, mintha csak egy egyszerű mogyoró lenne. Fehér, kemény, teljesen ízetlen, és innen indul a hosszú várakozás. A kávét 4-6 hónapig szárítják, folyamatosan forgatva, figyelve, hogy ne penészedjen, ne repedjen, ne romoljon el. Ennyi ideig áll minden bogyó, napon vagy árnyékban, amíg el nem éri a tökéletes nedvességtartalmat. Amikor kész, zsákokba töltik, és így fehéren küldik el a világ minden pontjára. Hogy miért nem pörkölik meg? Azért, mert a pörkölt kávé érzékeny, és a hosszú hajóút alatt a hő, a páratartalom és a sós-tengeri levegő teljesen tönkretenné az ízét. A zöld kávé viszont stabil, bírja a hónapokig tartó hajóutat, a pörkölést pedig mindig a célországban végzik, ott, ahol a kávé frissen kerül az acskóba, és frissen isszák. Sok farm még utasításokat is mellékel, milyen hőfokon, mennyi ideig, milyen profillal érdemes pörkölni, hogy a kávé elérje azt az ízt, amit ők elképzeltek. Imagine 1 year of waiting, patience, money to burn it in 1 second. Yeah. And the coffee is a complex drink. A kávé feldolgozásánál 2 út létezik. Héjjal és héj nélkül szárítani a babot. Ha lehántják a héját és teljesen tisztán szárítják a szemeket, azt hívjuk mosott kávénak. Ez adja a legtisztább, legvilágosabb aromát. Komplex, de nagyon precíz. A másik módszernél a kávé héjával együtt szárad, ezt hívják naturálnak. Lassabban készül el, és a bab magába szívja a gyümölcs édességét. Ettől lesz gyümölcsösebb, vastagabb ízű a csészében. És ott van a harmadik, a félúton járó módszer, a honey process, vagyis a mézes. Nem tesznek rá semmilyen mézet, a kávé saját ragacsos édeskés gyümölcshúsa marad rajta, és ettől kapja ezt a nevet. Ez az eljárás őrülten munkaigényes. Folyamatosan kell forgatni, hogy ne tapadjon össze, viszont az íze, mintha a mosott tisztasága és a naturál édessége találkozna. A világ legkülönlegesebb kávéját, a gésát jellemzően mosott vagy honey módszerrel dolgozzák fel, hogy megmaradjon az extrém tiszta virágos, jázminos, barackos aromája. A gésa annyira érzékeny, hogy a farmerek még a szél irányát is figyelik, hogy ne sérüljenek a gyümölcsök. És hogy miért különleges? Mert nagyon kevés terem belőle. Nehéz termeszteni, és mert az íze nem hasonlít semmire. Ezért veszik meg Tokióban, New Yorkban, Dubajban és Londonban. Olyan városokban, ahol a kávéfanatikusok kifizetnek érte akár $50-100 egyetlen egy csészéért. Számukra ez nem csak egy kávé, hanem élmény. Maga a luxus, amit a világ néhány városában igazi státuszszimbólumként fogyasztanak. A panamai kávé egyik titka a vulkáni talaj. A vulkáni réteg tele van ásványokkal, amik lassan szabadulnak fel, így a növény fokozatosan kapja azokat a tápanyagokat, amitől erősebb, ízesebb és aromásabb lesz a termés. Ez az egyik oka annak, hogy a sok szakértő szerint a vulkáni talajon nő a világ egyik legjobb kávéja. Kávécseresznyét ráadásul nem gép porozza be, a természet végzi a munkát. A méhek, a szél és a helyi rovarok. Ezért olyan egyenletesek a kávé virágjai, és ezért lesz harmonikusabb az íz. A cseresznye akkor jó, mikor teljesen piros. Nem narancs, nem félig zöld, hanem élénk piros. Ekkor szedik le egyesével. Először megcsavarják, majd lehúzzák. A legjobb kávék 1500 és 2000 méter magasan teremnek. Ez azért jó, mert hidegebb van, lassabban nő a növény, és ettől sokkal több idő jut az ízek felépülésére. Minél lassabban nő a kávé, annál összetettebb, illatosabb lesz a csészében. Ezért mondják, hogy az igazi speciális kávé a hegyekben születik. És most jön az a rész, ami sokan nem tudnak. A panamai kávé sok területen jobb, mint a kosztarikai. Nem azért, mert a kosztarikai rossz lenne, ott is vannak brutál jó farmok, hanem azért, mert Panama mikroklímája tökéletesen találkozik a vulkáni talajjal, az állandó köddel, a magas páratartalommal
és a nagy tengerszint feletti magassággal. Ez a 4 dolog együtt, amitől a panamai kávé túltesz sok más régión. Nem is gondolnád, de emiatt kerül a világ legdrágább kávéi közé. Persze Kosztarikában is vannak csúcskávék, de Panama az teljesen más. Itt tényleg minden körülmény összejön, ami kell egy világszintű csészéhez. That is the good weather to grow coffees on highlands because the coffee plant goes slow and then produce good stuff. That is the coffee. When you open, you have most of the time 2 seeds. In this moment I have just 1. And they smell like peppers. When you taste it like this, you suck it like a candy sweet. Lychee. Yes. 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 That's what she said. And when you're finished, you spit it out. In that moment, we are making the full wash process. Natural is this. Dry without with the skin on. Full wash, remove this and the sticky skin. And then dry it between 4 or 5 weeks, and then you have the coffee. Well, you need to peel, you need to roast to have the coffee seeds or the coffee cup. At the end, all these trees can still producing cherries for average 55 years old. Sometimes more. These trees are between 15 20 years old, average. And it's good because of more quality. When the coffee getting older, production goes down, but the quality goes up. Yes. Type of wine. And what about the skin? With the skin, you make 2 things. You can eat it? You can try it and it's sweet. More like bell pepper. Yeah. And that skin on the past is trash that people drop on the river and boquete smell weird. But right now it's for composta. You try it because when he ferment it or he make the decomposition, you have compost or nutrients for your coffee trees. And also right now it's for tea called cascara tea. It's really sweet, like cranberries, blueberries. And the birds also didn't actually take the it. birds help me. I call that Air Force because the birds eat some bugs, eat the beans. I work with the Smithsonian, a couple with a friend. She worked with the Smithsonian. I have a project called Bird Friendly. That is the impact of the birds on the coffee plantations. And the birds are a good type of, I call it Air Force. Eat the bugs and eat the, some things affect the coffee cherries. And all these beans are the same. Well, catuay, and the other one is catura. This one, to have a good coffee, you need to wait average 4 years. Wow. There is a Ah, yeah, the gecko. Here, the lizard. It's a type of gecko. It's an Anolis. I forget, Anolis is SP. It's more for this type of bushes. And that one start eating some bugs also. Affect the cherries. It's like, Mother Nature. At the end, it's Yes. circle of life. És akkor most már itt vagyunk, ugye, a vulkán Baru, azaz a Baru vulkánnak a lábainál, itt heverünk mi is, itt ácsorgunk. Ez a vulkán Panamának a legmagasabb hegye is egyben, 3475 méter magas, és a közép- és latin-amerikai tűzgyűrűknek a legdélebbi aktív vulkánja, de most szunnyad. Körülbelül 500-700 évvel ezelőtt tört ki utoljára. Azért is ilyen termékenyek ezek a hegyoldalak. Főként kávét termesztenek, ezért is mutattuk be nektek azt, hogy tényleg milyen csodálatos és jó minőségű kávét lehet itt termeszteni. Ugye a gésa kávéfajta is itt terem. Nem csak kávéval foglalkoznak, hanem egy egész más arcát mutatja meg ez a környezet. vulkán lábainál van itt egy parkoló, itt meg lehet állni, és akkor innen el lehet indulni, túrázni, akár felfelé is, de hogyha a vulkánt szeretnétek megnézni, akkor érdemes
nagyon-nagyon korán reggel indulni, tehát az azt jelenti, hogy olyan hajnali 3 óra körül, hogy a nap felkeltére felérjél, és utána még vissza is tudjál jönni, hiszen utána lezárják az utat. És vannak nehezebb szakaszai is. Ugye 1700 métert kell felfele túráznod, 6 órán keresztül, szóval így van. Felkészülten kell, hogy nekiláss ennek a túrának. Azt ajánlják, hogy vigyél magaddal pulóvert, kabátot is, hiszen az idő az nagyon-nagyon változékony. Ugye egyszer hirtelen elkezd esni, utána meg kegyetlenül elkezd tűzni a nap, úgyhogy ha valaki föl szeretne menni, akkor erre készüljön. És amúgy arra is lehetőség van, hogy ilyen 4x4-es autóval felvigyenek titeket, de ahhoz is el kell indulni korán. Az azt jelenti, hogy olyan 5 órakor indul meg a csapat, együtt elindul ez a karaván, úgymond, és akkor ilyen emelkedőkön visznek fel titeket, senki ne váljon neki egyedül, mert úgyse fognak átengedni, vannak különböző ellenőrző pontok, ezek csak profi sofőröknek való utak. És amúgy meg itt, ahol most vagyunk, itt hagymát termesztenek, a levegőben érződik is ez az illat, ott lejjebb paprika volt, igazából ez a régió látja el egész Panamát zöldségekkel. Hogy is volt a párbeszéd köztünk, hogy most elindultunk, mondom, akkor megyünk tovább a következő úti célhoz, és akkor Mercike megszólal, hogy tiltja valami tábla, nem lehet arra felfele menni? Tudod, itt már megint ilyen terepjáróknak való úton. Tiltja valami tábla? Nem. Jó, hát akkor menjünk föl. Akkor induljunk meg kis terepjárónkkal. Tehát ez rendes, ilyen megdolgozott rendes út. Persze. Még ez itt, oké, erre azt mondom. És akkor itt azt írja, hogy még 13 kilométer, és akkor ott van lezárva fölül. Igen, És csak akkor ezt szerettük volna nektek megmutatni, hogy itt szoktak feljönni ezek a 4x4-es autók, és ott a soron túl már nem tudsz menni személyautóval. Nagyon-nagyon meredek az út. Szóval nagyon gazdag élővilággal rendelkezik, és Panamának az egyik legszebb madara is itt található meg ebben a nemzeti parkban. Gyönyörű, szép, színes. Hi! Would you like to have some napolitano? De nada. This one? Candies. Ciao! No es por maldad ni por vanidad que mi corazón se esconde. Tengo un imán para el que no está, me trae el que nunca me escoge. Solo vienen los que no quiero y caen sin freno. Ellos se acercan, los quemo. Si amas no llego. No quiero tener que hacerlo. Te juro no puedo. Por eso aléjate del fuego. No te enamores, no te enamores, baby. No te enamores de mí. Most pedig megyünk a forrásokhoz, amit a vulkánnak a geotermikus ereje fűt, vagyis hát hője. Körülbelül olyan 35-40 Celsius fokosak ezek a források, és ez a hivatalos út, amin most keresztül megyünk. Egyébként kis busszal is lehet jönni, meg taxival, tehát rengetegen jönnek itt ezen az úton. Nem sokára elvileg odaérünk. Utána még egy pici séta vár ránk, és voilà, megérkezünk. Szerinted ezen át lehet menni? Autóval? Várj egy pillanat. De ez ilyen függőhíd. Aha. Na mi legyen? Menjünk, persze. Mentek már ezen át autóval, Persze. nem? Hát Legfeljebb max beleesünk. beleesünk, nem megyünk olyan sokat, nem esünk olyan sokat. Azt a... Hú, Még jó, ilyen kis könnyű. vigyázz, vigyázz, ott a fém. Hogy kivágja a kereket. Az igen, apukám. Hola, ¿cómo está? Még 300 méter. Kis csendes, nyugodt helyen vagyunk. Nagyon jó a levegő.
nagyon finom illatok vannak. És így kell oda menni a forrásokhoz. Valaki majdnem becsúszott, hát ja, remélem, hogy nem én leszek az, aki szintén belecsúszik. Fú, milyen erős vulkanikus illat van, mi? Nézd, itt viszik ezek a hangyák a leveleket, amiket a természetfilmben szoktunk látni. Itt, nézd meg, itt cipelik a leveleket. Amúgy ennek a víznek gyógyhatása is van, ellazítja az izmokat, kénnel van tele, kálciummal, úgyhogy ezért szeretik a helyiek. Ha ide be akartok menni úszni, akkor az $3 kerül. Nem úszni, dagonyázni, itt nem lehet úszni, Nem lehet úszni? csak Hú, élvezni. de milyen meleg ez a víz. Ugye? Aha, meleg. Miután kicsit körbenéztünk, tovább indultunk. Egyébként ezt a helyet érdemes meglátogatni, hogyha az embernek több ideje van. Itt a teknős az úton. Szegény. Nehogy itt legyen. Hova tegyem? Azért ennek a résznek itt nem így kellene, hogy kinézzen, de lehet is látni, hogy teljesen fel van zavarosodva itt a folyó. Gyönyörű, szép, átlátszó víznek kellene, hogy itt legyen, csak mivel eső után vagyunk, ezért hordalékos nagyon. De látjátok, hogy így is ott vannak lent, fürdőznek, én mondjuk ebbe a koszos vízbe nem vágyakozom bele, de itt, hogyha nem esős évszakba jöttök, akkor gyönyörű, szép víz van, és mindjárt megnézem, hogy pontosan ezt hogy hívják, ezt a részt, ahol most vagyunk. Los Cangilones de Gualaca. Szóval ide el tudtok jönni, itt nem fizetős, és tudtok a folyóba egy picit itt megmártózni. Gyönyörű, szép, tiszta víz van amúgy itt. Mindezek után visszaindultunk a fővárosba, mert másnap korán reggel indult a gépünk Costa Ricába. Baby, no te quiero para mí, no eres lo que yo pedí. Busca otra por ahí. No te enamores, baby, no te enamores de mí, de mí. Me puse peligrosa, demasiado poderosa. No te enamores de mí, de mí. Srácok, reméljük, hogy tetszett a videó. A következő részben jelenleg már Costa Ricából fogunk nektek jelentkezni, és ez sem volt egy egyszerű út, elég rögös úton jutottunk ide, de erről majd a következő részben mesélünk. Nyomjatok egy lájkot, hogyha tetszett ez a rész is, illetve iratkozzatok fel, és tudjátok, megéri csatornatagnak is lenni. Találkozunk, sziasztok, ciao ciao!